System fülön lesznek nekünk szintén nagyon hasznos dolgok. De egyrészt a nyelvbeállítás, hát nyilván magyarral nem feltétlenül fogunk találkozni, úgyhogy itt azért az angolt preferáljuk, illetve gyárilag is az. Hát azért vannak itt érdekes nyelvek, úgyhogy óvatosan kell ezzel bánni. Ugye, aki esetleg találkozott már ilyennel, hogy valamely alkalmazásban sikerült elállítani, és akkor kellett egy másik gépen ugyanaz az alkalmazás van angolul, és akkor nagyjából megkeresni a menüt, hogy felülről az 5., ott a 6., és akkor ott talán megtaláltad az angolt. Vannak itt is ilyenek. Hát igen, vagy manapság már ugye ott van a Google-nek ugye ez az élő fordítása, ugye a kamerán nézik és a többi, de az egy macerásnak. Ami viszont érdekesebb, van itt nekünk olyan, hogy Access Level, egyébként most az adminisztrátor szinten vagyunk, ez teljesen jó. Alapvetően egyébként mindig ebben a módban vagyunk, de azt jelenti, hogy bármilyen beállítást tudunk módosítani. Ha már profilokat hozunk létre, ugye ami itt a legelső fülön volt a Home-nál, akkor már viszont be tudunk olyat állítani, hogy ne adminisztrátor jellegű legyen, és akkor ott már az adott illető nem fog tudni mindenbe belenyúlni. Viszont van itt beállítási lehetőség olyanra, hogy jelszó. Itt ezt nem szoktam javasolni ennek a bekapcsolását, mert ha ezt elfelejtitek, akkor az komoly probléma, azt nem fogjátok tudni csak úgy kinyerni. Úgyhogy ilyen esetben általában újra kell a BIOS-t írni, hogyha ezt valaki elfelejti, vagy addig gondolkodni, amíg valakinek eszébe jut, hogy mi lehet a jelszó. Egyébként ennek ugye az a lényege, hogyha itt beállítatok egy jelszót, akkor már magánál a bootnál a posztok a lefutása után kér egy jelszót, amivel elindul az egész számítógép. Ez is nyilván egy fontos biztonsági funkció. Nem ezt szoktuk erre a szintre használni, hanem van már a Windowsnak a beépített opció, ez a BitLocker nevű szolgáltatás. Ott is van ilyen lehetőség ezt bekapcsolni, és akkor ott célszerűbb, mert ott viszont van helyreállító kód a rendszergazdáknál, és hogyha egyáltalán elfelejtődik, hogy probléma van, akkor ezzel vissza lehet állítani. Amit viszont érdemes itt megemlíteni, nyilván vannak itt ilyenek, hogy háttérképbeállítás és a többi teljesen lényegtelen, ami viszont kell nekünk, az a dátum és időnek a megfelelő beállítása, mert ha ez nem megfelelő a BIOS-ban, akkor a gépünknek a működését viszont ez nagyban tudja befolyásolni negatív értékben, negatív értelemben. Úgyhogy ez fontos, hogy mindig, amikor a gépet telepítjük, kivettük a BIOS elemet, illetve az alaplapi elemet, ugye ezt a kis gombelemet a helyéről, és visszaállítottuk a gyári beállításokat, nézzük meg, hogy az óra dátum stimmel-e, mert ha nem, akkor viszont a működésben lehetnek problémák, úgyhogy ezt mindenképpen be kell konfigurálni. Illetve abból lehet a legjobban következtetni arra, hogy esetlegesen merül-e az elem vagy sem, még hogyha a hibüzenetet nem is látjuk feltétlenül, mert csak gyorsan skippeljük, átugorjuk, hogy itt viszont ezek a beállítások nem maradnak meg, akkor viszont problémánk van. Ja, itt még van nekünk egy olyanunk, hogy System Status. Itt ez tulajdonképpen összevonja az alapinformációkat, ugye, ami látható, hogy a ventilátorainkat itt meg tudjuk nézni, ugye azzal ellentétben, mint ami volt a CPU státusznál és a memória státusznál, hogy itt viszont már látjuk magának a ventilátoroknak a sebességét. Ugye a harmadik szintű ventilátornak a sebességét ugye a házventilátor, illetve a házban található, tehát az alaplapi szenzor alapján a hőmérsékletet, valamint a feszültségeket, hogy megfelelően megkapja a feszültséget ugye a tápegységtől. Ugye a 3 volt, 3,3 volt, 5 volt és 12 volt. Itt, hogy 1-2 tizeddel alacsonyabb, ez még jó értéknek számít, ezzel nincsen probléma. Jó. Ami viszont ennél a PC-nél érdekes lehet és érdemes megemlíteni, hogy itt is látható olyan, hogy egy 1-es, 2-es, 3-as házventilátor, mégiscsak a 3-as házventilátort lát, holott itt az elejében is van 2 és tökéletesen működik és pörög. Ez azért van, mert a ventilátoroknál majd tanuljuk részletesebben itt az asztali PC-nél, van olyan opció több ventilátornál, hogy alaplapra kötjük, és onnan kapja a teljes vezérlést és feszültséget, illetve van olyan is, mint ez a 2, hogy nem az alaplapra, hanem Molex csatlakozóval közvetlen a tápra van kötve, és így ennek köszönhetően kapja a feszültséget, így viszont ez fix. Tehát nem szabályozható a sebessége, hanem csak így a gyári érték, ami be van neki állítva, megkapja az adott feszültséget, akkor annál a feszültségnél, annál a fordulatnál fog pörögni. Vannak olyanok, amik csak így működnek, van olyan, ami hibrid csatlakozóval van szerelve, tehát ezt is lehet például alaplapra is kötni, és akkor itt tudnám szabályozni. Itt most ők nem így vannak, hanem a Molexre vannak kötve, és egyébként az a hátsó, ami ott leghátul van, az van az alaplapra kötve, tehát most én itt azt a ventilátort látom, hogy ez 1153-as fordulaton pörög. Mármint, hogy szükséges-e?
házventilátoroknál ilyen egyszerű felépítményeknél nem feltétlenül szükséges. Én annyiban szoktam javasolni, hogy amit lehet, azért lehetőség szerint az alaplapra kössünk, mert ha nem szeretjük, hogy túlzottan zajos a gépünk, akkor nyilván érdemesebb. Illetve itt már érdemes azt megnézni, hogy milyen ventilátort vesztek. Mert lehet venni ilyen házhűtő ventilátort 14 centis átmérővel 3000 forintért, meg lehet venni 25 000 forintért is. Úgyhogy nyilván, hogyha olyat vásároltok, ami ugye drágább, nagyobb tudással rendelkezik, tehát rengetegféle szabályozási módszer van, nem csak itt arra gondolok, hogy beépített LED-del rendelkezik, és akkor ugye mindenféle kijelzést tud és egyebek, hanem nagyon nagy tartománya van a fordulatszámának, tehát nullától akár 2000-2500-as fordulatig is tud menni. Ott azért érdemesebb ugye szabályozhatóra tenni, hogy mindenféleképpen te mondd meg azt neki, hogy például itt is most ilyen idle állapotban, hogy ne is menjen, mert minek, semmi értelme, hogy működik, tehát akár le is lehetne állítani. Ha viszont nagyobb CPU heavy taskok vannak, vagy ugye ténylegesen megdolgoztatjuk a gépet, akkor ugye hűtse igenis a házat is pörögjön föl. De be lehet azt is neki konfigurálni, hogy ugye én is úgy szoktam az otthonit ugye finom hangolom, hogy attól függően, hogy ki van a környezetemben, tehát egyedül vagyok otthon, mert nekem a nappaliban van a gép, egyedül vagyok otthon, vagy ugye más is van a nappaliban, és mondjuk tévéznek és a többi, akkor nyilván beállítom azt a profilt, hogy egy alacsonyabb hűtési profil legyen, így kockáztatva azt, hogy jobban melegszik a gép, de viszont halkabb kevésbé. Mert azért amikor van 10 ventilátor egy gépbe, annak azért van hangja. Ezzel nem tudsz mit kezdeni, de itt már jön az, hogy milyen ventilátort veszel. Ugye lehet nagyon drágákat venni, illetve nagyon olcsót is venni, mert már itt majd mutatok ugye példákat, amikor már odaát leszünk, hogy nem mindegy, hogy mekkora méretű a lapát, milyen dőlésszöge van rajta bevágás vagy nincs, ha van, akkor mennyi van, milyen kialakítása van, sűrű a lapát vagy nem, mekkora a dőlésszöge, egyebek, mert ez mind-mind befolyásolja azt, hogy mennyi lesz a légtömegszállítás és mekkora lesz a zajszintje. És ilyenkor szokott az jönni, hogy nem mindegy, hogy veszi az ember, és így, hát de csak másfél decibellel alacsonyabb az zajszintje, mint a másiknak. Azt én értem, de ha van benne 10, akkor az már 10x1 decibel. Már nagyon sokat tudám számítani, mert azért van arra példa, hogy még nem is csinál semmit a gépen, de már visít, mert rengeteg ventilátor van benne, nagy fordulaton megy, meg ugye nem mindegy azt, hogy a gépen is hogy lesznek a szellőzők kialakítva, mert ugye, hogy könnyen lehet, hogy azért fog neked visítani, mert próbálja szívni szerencsétlen a levegőt, csak ugye akadályba ütközik, és akkor így fütyülni fog tulajdonképpen. Mint az autók tetején, amikor valaki fennhagyja a tetőcsomagtartónak a keresztrúdját, és akkor az fütyül, miközben megy a kocsi. Simán, sőt, még olyat is lehet, hogy mondjuk egy kábel útban van, és akkor úgy jár a levegő a gépház belsőbe, és akkor gondolkozol rajta, már 11-ére szeret szétni, az Isten visít a gépbe, valamelyik csapágyas, de rájössz, hogy ez a kábel mindig odaadom. Ilyenre is van példa. BIOS feature-ök menüpontban. Itt már nagyon sok múlik azon, hogy milyen gyártótól van az alaplapunk, milyen BIOS firmware-ünk van, mert itt már számít az is, hogy milyen BIOS-szal rendelkezik. Ugye vannak különböző verziói ezeknek, és lehet őket frissíteni, hogyha a gyártó ad ki újakat. Itt jelenhetnek meg új feature-ök, új beállítási lehetőségek, illetve amikor el is veszhetnek, amikor kivesznek belőle már önből szükségtelen régi technológiás dolgokat. Hát itt ilyen alapdolgok vannak, például, hogy a numloknak a visszajelző fénye működjön-e, megjelenjenek-e például boot információk, amikor bootol a gép, tehát kiírja például mennyi a memória, milyen háttértárat lát, processzort és a többi, vagy sem, hanem csak logót jelenítsen meg. Én amit javasolni szoktam, hogy ha például hibaelhárítás van, akkor mindenképp ezt az úgynevezett fast bootot kapcsoljuk ki. Hát a fast boot az azt jelenti, hogy bejön a logó, ugye be van neki kapcsolva, bejön a logó, végigfut a posztüzenet, és már ugrik is tovább, és már tölti az oprendszert. Ha viszont ez a fast boot ki van kapcsolva, az azt jelenti, hogy meg fogja neked jeleníteni részleteiben az információt, hogy éppen ő most mit csinál a poszt alatt. Tehát ellenőrzi a billentyűt, ellenőrzi a memóriát, ellenőrzi a háttértárakat és a többi. Több információt fogsz visszakapni, te mint hibaelhárítással foglalkozó személy éppen, hogy mit is csinál a gép. És lehet, hogy olyan információkat fogsz látni, ami nem feltétlenül hiba, de következtethetsz róla egy másik hibára. Úgyhogy ezt érdemes kikapcsolni, ezt a fastbootot. Ez már tényleg csak akkor jó, hogyha viszont van egy erős hardvered, és ténylegesen nincs a hiba a gépen, mert ezt bekapcsolod, benyomtad, és már kb. Az operációs rendszer, vagy csak felvillan ugye a logó a gyártótól, és akkor utána már tölti is az oprendszert, és ott vagy az oprendszerben.
Jó, USB support, VGA support, hogy be legyen kapcsolva, ugye különböző USB portokat le lehet kapcsolni, előlapi portokat le lehet kapcsolni, magát a hálózati portot le lehet kapcsolni manuálisan. PS2-es billentyűzeti segér, ugye, hogyha még van, ezen például még van ilyen csatlakozó a hátulján, nem csak USB csatlakozó, ezeket is le lehet tiltani. OS típusok, és itt lesz még egy érdekes, ami kell nekünk, viszont ez a Boot Mode Selection, és itt lehet ugye elveszni a bootolásnál, UEFI és Legacy vagy UEFI. Ugye attól függően, hogy milyen telepítő médiát kreálunk, vagy éppen milyen telepítés zajlott már korábban. Ha ezt itt nem jól állítjuk be, akkor nem fog bebootolni a rendszerünk, nem fogja látni a háttértárat, vagy nem fogja látni a telepítő médiát. Ha például ilyen hibába ütköztök az adott gépnél, hogy kiírja a telepítő média, hogy Legacy-t talált, de ő UEFI-s média, akkor ezt itt át kell állítani UEFI-re, és akkor már működőképes lesz. Illetve sok esetben visszafelé kompatibilitás van, tehát itt is ugye az UEFI és Legacy-t is be lehet állítani, tehát mind a kettőt ellenőrzi és keres, így ennek köszönhetően képes lesz futtatni mind a kettővel képes lesz bootolni. Legacy-t manapság már egyébként, ugye ez az örökölt, ezt már csak a régebbi hardvereknél használjuk, ma már mindent UEFI-vel kezelünk. Ez azért is van, mert az UEFI ugye, ahogy itt is, hogy látható, jóval több beállítási lehetőséggel rendelkezik. Hát ha visszagondoltok ugye a legutóbbi alkalomra a laptopnál, ott a régi BIOS-nál, hát nem sok információt nyertünk, nem sok beállítási opciónk volt. Ugye ezzel szemben, amit itt láttok, lesz. Ott is be lehet kapcsolni, hogy visszakapcsoljon automatán. Tehát, hogyha például itt van ugye a Wacom, itt is, hogy ezt is be kell kapcsolni. Illetve ez lesz az AC back, tehát ez azt jelenti, hogy be lehet neki azt állítani, hogyha elmegy az áram és visszajön, akkor automatán visszakapcsoljon. Tehát kap egy lökést, ugye a táppecső megkapja ugye az áramot, akkor visszakapcsol automatikusan. Jó, perifériák, itt tudjuk ugye magának a alaplapnak az egyéb portjait szabályozni. Ugye például a LAN controller, beépített grafika. Itt tudom azt neki meghatározni, hogy mennyi memóriát vegyen le például a fizikai memóriámból a grafikus mag részére, hogyha nem a dedikált videokártyát használom. Hát csodákat nem kell tőle várni, tehát most nyilván egy beépített grafikus magnál hiába tolom én fel a grafikus memóriát, sokkal erősebb nem lesz, maximum több RAM fog rendelkezésre állni, így kicsikét lehet azért a teljesítményt javítani, de ha ezt felveszem 320-ra, még attól nem fog gyorsabban futni például egy videójáték, de arra már hasznos lehet, hogyha valaki például YouTube videókat néz, vagy mondjuk filmet néz, akkor ott igenis ez a videó memória számíthat azért, tehát zökkenőmentesebb lesz a videó lejátszás és a többi. De grafikus alkalmazásoknál túl sokat nem fog hozzátenni a teljesítményhez. Na de ide-vissza, USB support, ez lesz, ami nekünk még egy hasznos funkció, ez a Legacy USB. Ugye, hogyha valaki például régi BIOS-hoz készített telepítőmédiát használ, akkor ezt is be kell kapcsolni. Tehát a Legacy USB supportot, hogy lássa, ugye a régebbit, illetve itt ugye be kell kapcsolnunk neki, nem itt volt, System. Na hol vagy? Most meg én vesztem el teljesen. Ja, itt a boot módot pedig ugye be kell kapcsolni egy UEFI és Legacy is. Tehát ezt a párost kell állítani ahhoz, hogy működőképes legyen. Jó. Nézzük a következőt, SATA konfiguráció. Itt tudom ugye megnézni, hogy mely SATA portjaimra milyen háttértárolók vannak kötve, jelenleg a 3-as portra van csatlakoztatva, ez nem feltétlenül jó. Itt a SATA portoknál egyébként, az informatikában ugye mindig úgy indulunk a portoktól, hogy nullától kezdünk. Itt is ugye van nullás port, 1-es, 2-es, 3-as és a többi. Általában célszerű egyébként a nullára tenni mindig, tehát követni egy ilyen szabályrendszert, hogy melyik háttértárolót hova kötöm. Az operációs rendszerét én úgy szoktam, hogy a nullára kötöm elsődlegesen, és akkor már ebből is tudom, hogy ténylegesen melyiken van a Windows telepítve, vagy a Linux. Mert abból a szempontból már kellemetlen lehet, hogy mondjuk bele van téve 5 háttértár, és akkor melyiket húzzam le, melyiken van az oprendszer, és így belépek a BIOS-ba. Hát itt most nem biztos, hogy sokat mond nekem, hogy az egyik Kingston, a másik meg szintén Kingston, de nem SUV 40, hanem SUV 50.
most abból nem fogok rájönni, melyiken van az operációs rendszer, illetve ugye ez akkor lehet nekem nagyon hasznos, amikor ugye a boot prioritást, a boot sequence-t választom. Mert lehet olyan, hogy mondjuk van benne 3 háttértár, és az egyikre tettem egy Windows 10-et, a másikra egy Windows 11-et, a harmadikra meg egy Linuxot, és akkor melyikről akarok bootolni, így ezért egyszerűbb megállapítani. Illetve itt is azért már a módot át lehet állítani, ugye ide ACI vagy RAID beállítások, itt is lehet mahinálni vele. SuperIO config, ez megmondom őszintén, ebben az esetben itt nem tudom mire vonatkozik. Ez már inkább ilyen specifikusabb, erre az alaplapra. Intel Smart Connect Technology, itt meg azt lehet bekapcsolni, hogy az Intelnek is, meg az AMD-nek is minden gyártónak vannak ilyen szuper hangzatos névvel ellátott egyedi technológiája, amik azért nem olyan bonyolultak, tehát ez az Intel Smart Connect például ez az okos csatlakozási lehetősége, például a Wi-Fi hálózatnak, LAN hálózatnak és a többi, hogy tudja ő itt egy az egyben állítani. Ennek itt annyiban lehet esetleg érdekessége, hogy ennek az újabb generációi már, hogy például az Asusnál is, vagy más gyártóknál is vannak ezek az úgynevezett Game Mode és társai, amikor azt tudom neki megadni, hogy mondjuk ezen a hálózati porton csatlakozik például a routerem, amin szintén ugye összhangba hozom a kettőt, ott is bekapcsolom a Game Mode-ot, és akkor ennek következtében a QoS-nek a segítségével, ez a Quality of Service segítségével, ő automatikusan szabályozni fogja a hálózati forgalmat úgy, hogy engem fog preferálni a hálózaton. Tehát mondjuk, hogyha valaki hálózaton keresztül játszik, ugye vagy LAN-ba, vagy akár ugye interneten keresztül, akkor hogyha valaki más is használja a hálózatot mondjuk videófilm nézésre és a többi, akkor a te kommunikációt fogja preferálni, és akkor ennek köszönhetően neked alacsony lesz a pinged, laggolás nélkül fogsz tudni játszani, előre fogja venni, mert azt meg kell említeni ebben az esetben egy ilyen plusz infóként, hogyha valaki videót néz ugye a neten, akkor elsődlegesen az a forgalom fog érvényesülni, mert a videó átvitelhez kell nagyobb sávszélesség, az nagyobb adatot generál a hálózaton, úgyhogy azt preferálja elsődlegesen a hálózati forgalom, hogy annak legyen akadásmentes az átvitele, ellenkező esetben ugye szaggatni fog, megáll, kimarad egy képkocka és a többi. És a többit pedig háttérbe szorítja, de ez már inkább a hálózati rész, majd azért ott is kicsikét fogunk erről beszélni minimálisan. Power Management, ugye itt lehet neki beállítani, LAN-on keresztül ébredjen, meg lehet azt neki adni például itt is, ezért is fontos, hogyha beállítom az időt, akár tudom időzíteni, és mondjuk reggel 9-kor kapcsoljon be, délután 5-kor kapcsoljon ki, és a többi, vagy hogy mennyi időt lehet ébren. Aztán a billentyűzetről ébresztés, ugye be lehet neki ezt is adni, hogy bármilyen billentyűt lenyomok, akkor például induljon a számítógép, tehát bekapcsolom, és ütök egy space-t, és már indul is a gép, és a mocskos, milyen király, mekkora jó, és a többi. Nyilván ehhez viszont olyan billentyű kell, ami USB-n keresztül rá van kötve folyamatosan a gépre. De ez például arra nagyon jó, hogyha valaki szokott ilyen DIY-okat nézni, vagy hasonló, akkor bekapcsolja, és akkor egy ilyen plusz gombot egy ilyen USB segítséggel kivezet valahova magához az asztalra, és akkor el van rejtve a gép, és akkor itt csak ilyen billenő kapcsolót, mint a repülőgépeken, hogy felbillen, és már indul is, és mekkora király. Nagyon jó. Erre van lehetőség, tehát ez erre jó például. Úgyhogy nyilván nem egy haszontalan dolog, abból a szempontból kényelmes tényleg, hogyha olyan helyre van elhelyezve a számítógép, hogy nehezen férsz hozzá, vagy olyan rossz helyen van a bekapcsoló gomb a gépházon kialakítva, kényelmesebb a billentyűt megnyomni, és már indul is. Jó, itt Power Managementről ennyi, úgyhogy nagy vonalakban ennyi, ami igazából szükségszerű a tudás szinten a BIOS-nál, illetve érdemes azért azt megnézni, ugye itt is lent írja, van F1, ugye a Help, be tudok hozni információkat, F2 ugye a Classic, ugye ezzel váltok át, F3-mal lehet a felbontást állítani, bár ha lehet, most éppen nem lehet. F7-es ugye ez az Optimized Defaults, ez azt jelenti, hogy ez a gyári beállítások, ez amitől kb. Mindenki óckodik, hogy nem állítjuk vissza, ezt ténylegesen igazából akkor szoktuk csak használni, hogyha minden kötél szakad, tehát nem indul a rendszer. F8 a QFlash, arra mindjárt kitérünk, F9 ugye a System Information, behozza nekünk az információkat, az alapinformációt, 16 GB memória van benne, modellverzió,
BIOS version, ez lesz még egy nagyon fontos, meg a BIOS dátum, illetve a BIOS ID, mert előfordulhat olyan, hogy frissítenünk kell egy BIOS-t, ahhoz, hogy működőképessé tudjuk tenni a számítógépet, és ilyenkor kell nekünk viszont egy BIOS verziószám, hogy hanyas verzió van jelenleg benne, illetve hogy ez mikori dátum, mert hogy ezek alapján már be tudom azonosítani, hogy melyikről van szó. Utána tudok olvasni a fórumon, és tudok letölteni, már ha van ugye a gyártónál új BIOS-t, vagy akár régebbit is. És itt jön képbe ugye az F8, itt ebben az esetben a QFlash, itt is megjeleníti nekem ezeket az információkat, illetve hogy mekkora a mérete, és itt van lehetőségem lementeni a BIOS-t, ezt sokszor célszerű is elvégezni, főleg azelőtt, mielőtt valaki upgrade-el egy következőre, illetve update BIOS from file, illetve drive, bocsánat. Itt viszont már, amikor letöltök ugye egy BIOS állományt, akkor van lehetőségem tárlóról, ez általában vagy a beépített tárló, vagy legtöbb esetben, amikor használjuk, akkor egy pendrive segítségével, külső tárlóról frissítjük a BIOS-t. Itt fontos az, hogy ha külső tárhelyről van, akkor FAT32, illetve sima FAT-ra kell formázni a háttértárlót, és akkor fogja érzékelni. Illetve, amikor letöltünk egy BIOS-t, akkor általában 2 fájl lesz benne maga a BIOS fájl, illetve lesz hozzá egy kis alkalmazási script, ez a rename, amikor átnevezi, mert egyébként ilyen borzasztó hosszú neve van. Ez automatán átnevezi úgy, hogy a rendszerünk felismerje és látható legyen majd, és akkor így fogjuk tudni frissíteni. És akkor egy update from drive, és akkor ki tudom választani, hogy hol van. Itt ki tudom választani a tárlót, itt pedig ki tudom választani a fájlt, ahova tettem. Ez célszerű egyébként mindig gyökérkönyvtárba rakni, és akkor legkönnyebben megtaláljuk. Onnantól már igazából annyi a frissítés folyamat, hogy kiválasztom a fájlt, ő érzékeli, hogy ez melyik, új fájl, egyebek, és akkor rákérdez, hogy biztos, hogy frissíteni akarsz, rámész, hogy igen, és akkor utána ő lefuttatja, ez egy pár perces művelet, majd újraindul, ilyenkor nem kell megijedni, előfordulhat, hogy akár kétszer-háromszor is újraindul a BIOS update után, mert hogy ugye érzékeli a különböző profilokat, hardware komponenseket és a többi, és ugye beírja a rendszer leíróba és egyebek, és érzékelni fog mindent, és letárolja szépen. És ennyi igazából. Jó, még itt esetleg azt érdemes megnézni, itt van ugye a modell name, ez a Z87M D3H, ez lehet még egy hasznos információ ugye az alaplapról, amikor BIOS-t keresünk hozzá. Ezzel meg vagyunk, utána is beállításokat végeztünk, akkor vagy F10, úgy tudja, hogy írja, Save and Exit, vagy itt ráklikkelek, és akkor itt Save and Exit, és kilépek. De innen is tudom futtatni például a QFlash-t, le tudom menteni a profilt, vissza tudom tölteni, és a többi. Hát itt már ugye egy ahány gyártó, annyiféle opció és lehetőség tárul elég. Exit.